Mindig van hely annak, amit szeretsz. A szebb hétköznapokért. IKEA. Dos Tacos a KFC-ben. 2 ropogós taco helyben fogyasztással, csak 1290 forintért. Heaven, I'm in heaven. Yes! Wow! Yes. What an overtake! He's coming out of the final corner. Max Verstappen wins! The crowd is going crazy! Ha neki kell, hát neki kell. Szaftos, 100% marhahús pogácsa és fokhagymás barbecue szósz. Maestro, Gusto, Greg, akár dupla hússal is. Hozza az utánozhatatlan Mackey-t. A Peroni Nastro Azzurro bemutatja. Fedezd fel a gyümölcsös Peroni olasz világát 0% alkoholtartalommal. Éva, hallasz? Ha hallasz, válaszol. Éva, vétel. Éva, minden készen áll a landolásra. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in the most peculiar way. Schweppes. Ízleld meg a pillanatot, és fedezd fel a vadonatúj Schweppes Whiteberry-t. Yeah, one sec. Van, amikor az akaraterő önmagában nem elég. A Nicorette Quick Spray már 30 másodperc után segít a dohányzás utáni vágy leküzdésében. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Ő itt Anna. Anna egészen rendkívüli. Nem fél az izzasztó helyzetektől. Erre 2 oka is van. Ez és ez. Tudja, hogy a Dreher 24 Hydrate edzés közben esik a legjobban. Mindegy, hogy kié közben. A Dreher 24 Hydrate speciális összetétele segíti a víz felszívódását fizikai aktivitás során. Hidratálj te is a Dreher 24 Hydrate frissítő ízeivel. Na igen, a 2026-os Telekomosok Fesztiválja. Még most is sokszor az eszembe jut. Tudod, Natasha, akkoriban kezdett apránként változni az ország. Az emberek újra szívesen leültek egymás mellé beszélgetni, nem telefonozni. És nem csak csápoltunk a koncerteken, meg helyi rituálékat élesztettünk fel, hanem tényleg együtt voltunk. Akkor még nem is tudtuk hová tenni az egészet. Csak éreztük, hogy elindult valami. Szóval ilyen egy fesztivál. Csak a Telekomosok Fesztiválja. Gyere és próbáld ki, hogyan lehet másképp fesztiválozni. Keresd a kedvezményeket a Magenta Momentsben. Lehet, hogy 3 nap izomlázadba kerül, de soha nem egy vagyonba. Építési anyagok magas minőségben, tartósan jó áron. Bauhaus. Ha az kell, hogy jó legyen. Az UEFA Champions League hivatalos licenszpartnere. A Voltaren Emulgél Forte és a Voltaren Tapaszt célzott gyulladáscsökkentő hatást biztosítanak, és mélyen a fájdalom forrásánál fejtik ki hatásukat a hosszantartó fájdalomcsillapításért. Voltaren. A fájdalom nem állhat az utadba. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Volt az internet, lett mesterséges intelligencia. Most itt van a Course, vezeték nélküli eszköze. Onnan tudod, hogy a söröd hideg, hogy a hegyek kékre váltanak. Ez a technológia csúcsa, szerintünk. Ilyen az, amikor új Raiffeisen számládról kifizeted a nyaralást. Megveszed a könyveket, amiket el sem olvasol, és a naptejet, amit mindig elfelejtesz.
Kártyás vásárlásaiddal pedig a 100 000 forint jóváírást is kimaxolhatod, ha most nyitsz Raiffeisen számlát. Váltsd a tökéletesen gondtalan nyarat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra.